A mai tierlistes videóm nem fog másra szólni, mint az én személyes kedvencemről, a sci-fi filmekről. 1980-as évektől 2025-ig gyűjtöttem össze filmeket, 252 darabot sikerült kigyűjtenem. Természetesen lesz olyan, amit esetleg kihagytam. Próbáltam, hogy valamilyen szinten emlékezetből meg ilyen lista alapján menni. Mint maga a kategória eléggé tág egy picit, úgyhogy ebből a szempontból próbáltam a kategóriákat létrehozni, hogy tematikusan tudjak haladni majd a videóval kapcsolatban. És mivel elég hosszúra sikerült, így én ezt most ketté fogom bontani, tehát 4 kategóriát hoztam létre: a popcorn, az inváziós, a paranoia és a darkos sci-fi filmek. Az első videóban az első 2 kategória fog bekerülni, ezt később is fogom elég sokszor hangoztatni, hogy vannak a filmek között elég sok átfedések, nem egy egyszerű dolog, viszont így valamennyire egyébként szerintem követhetőbb lesz. Hogy melyik ez a 4 kategória? A popcorn, azaz inkább az ilyen családiasabb, könnyedebb hangvételű filmeket próbáltam ebbe belevenni, de ezt szintén majd többször fogom elmondani a videó során. Az inváziós kategóriában egyértelműen az inváziós filmeket vettem bele, amiben a városrombolás, stb. Vannak. A harmadik kategória, a paranoia kategória, ott inkább a hangulatra próbáltam úgymond rámenni, hogy ez a nyomasztóbb hangulat, ez a kiben lehet megbízni, kiben nem, tehát ez a kicsit kétségek között adja a nézőt típusú filmek. Az utolsó kategóriában, a darkos vagy komor sci-fibe inkább az ilyen thriller hangulatú, már-már horrorisztikus elemekkel kooperáló filmekről van szó. Természetesen ismétlem önmagamat, minden egyes film egyébként vannak benne átfedések, van amelyik jobban beletartozna ez egyik kategóriába, a másik pedig a másikba. Ezekről a filmekről egyébként úgy fogok inkább beszélni, mint egyfajta élménybeszámoló, tehát nem kell ezt kritikának nézni. Ez egy ilyen személyes véleményem. A klasszikus filmeknél inkább kitérek arra, hogy gyerekkoromban milyen hatással voltak rám, és felnőtt fejjel, vagy később megnézve ez hogyan változott. Egyértelműen a 80-as évek filmjeit nem fogom annyira úgymond kritizálni, akár CGI vagy speciális trükkök terén, mert azért egy 40 éves filmekről ez már szerintem nem lenne éppen fair játék. Természetesen amelyik az adott évben egyformán megjelenő filmeket valamennyire egy kicsit összehasonlítom, hogy melyiknél sikerült jobban, melyiknél nem. Ez is csak egy ilyen szubjektív vélemény. Úgyhogy én amondó vagyok, hogy csapjuk is bele a lecsóba, és kezdjük az első 2 kategóriával. Akkor térjünk is rá a tárgyra. Egyébként nagyon nem vittem túlzásba, én 5 kategóriát, véleménykategóriát hoztam létre, az egyik az ajánlat, nyilvánvalóan itt ebbe azok a filmeket fogom belepakolni, amiket számotokra én személy szerint ajánlanék. Az oké kategóriába azokat fogom pakolni, amire azt mondom, hogy nem volt rossz, de annyira jó, hogy annyira kiemelkedő legyen, viszont nézhető, úgyhogy megpróbálom ezek szerint egyébként ténylegesen kategorizálni a filmeket. Ugye egyértelműen nem tetszett kategóriába, inkább azokat fogom belerakni, ami nekem nem tetszett, de attól függetlenül lehet, hogy valaki másnak egyébként egy teljesen jó, vállalható mozi vagy film volt. A nagyon rossz kategóriában én azokat fogom belerakni, amit talán ha egyszer megnéztem és soha többet nem akarom megnézni, ahogy az előző tierlistes videómnál is ez megtörtént. Ha nem láttam kategóriában, egyértelműen azokat fogom belerakni, amiket esetleg nem láttam, vagy tervezem megnézni. Na, az első ilyen kategória egyébként a popcorn kategória lesz, amit ugye a videó elején is mondtam, hogy inkább ez egy kicsit családbarátabb, kicsit kalandosabb típusú filmek fognak ebbe belekerülni. Egyértelmű, hogy lesznek átfedések, ezt majd a későbbi kategóriáknál is ki fogom emelni, mert tényleg vannak áthallások. Nagyjából azért próbáltam ilyen tematikusan összerakni a kategóriákat, és évszám szerint végigmenni, tehát amint láthatjátok is, 1980-tól 2025-ig kb. Összeszedtem egy jó pár filmet, úgyhogy na azt mondom, hogy akkor most jöjjön is. Na az első a Flash Gordon. Gyerekként azt mondom, hogy nyilvánvalóan azért, amikor gyerekként nézi meg ezeket a filmeket, az ember azt mondja, hogy nem volt rossz. Felnőtt fejjel én megnéztem, és nem csak az, hogy a korban, hogy mennyire elavultak esetleg a speciális trükkök, de nem tudom, nekem se a színészi játék, se így a díszletek annyira nem adták. Sokkal jobb filmek voltak abban az időszakban egyébként szerintem. Úgyhogy én szimplán behúznám ezt a
nem tetszett kategóriába. Egyértelműen, hogy ott a Queennek a Flash Gordon című szám az a mai napig epic egyébként. Na, a következő az E.T. Én ezt kb. Kétszer, ha láttam ezt a filmet, nem tudom, engem annyira nem nyűgözött le, én egy kicsit úgy untam, nem mondom azt, hogy rossz film, az se, hogy jó. Igazából nyilván ez is egy Steven Spielbergnek egy klasszikusa, nem lehet, vagyis nem szabad azt mondani rá, vagy nem szabad, hát igazából én nem tudom azért azt mondani rá, hogy nem, vagyis hogy rossz film lenne. Viszont nekem annyira nem jött át, de én azt mondom, hogy egy okés kategória egyébként ez a film. Támadás a Cruel bolygó ellen. Én nagyon-nagyon-nagyon régen láttam ezt a filmet, talán felnőtt fejjel annyira nem is éreztem a szükségét annak, hogy én ezt megnézem. Gyerekként se nyűgözött le, nyilván akkoriban voltak olyan jelenetek benne, ami esetleg megfogott. Nem érzem a szükségét annak egyébként, hogy én ezt újra nézem, úgyhogy én ezt behúznám a nem tetszett kategóriába. És szerintem csatlakozik hozzá az 1984-es Dűne is, én marhára untam azt a filmet, én nem is akarom ezt úgymond ténylegesen újra nézni. Nagyon rossz kategóriában nem sorolnám egyértelműen, mert azért valamilyen szinten próbálom azt tiszteletben tartani, hogy azért ez nem egy mai darab, és a mai korszelleméhez annyira nem akarnám igazítani igazából. Az utolsó csillagharcos, vagy csillagvadász, egyértelműen ez is egy 1984-es kiadású klasszikus. Erre a filmre viszont azt tudom mondani, hogy egyébként így sztori szempontjából jól öregedett, igazából kedves kis üdítő skifi szerintem, nem is olyan régen néztem meg újra, és ahhoz képest egyébként elég látványosak benne a speciális trükkök, ahhoz képest, hogy talán itt használták a leghamarabb az ilyen 3D-s effekteket, szóval nyilvánvalóan azért a mai szemmel már írtógagyanak tűnik, viszont maga a sztori koncepció szerintem nagyon jó, én ebből megnéznék egyébként egy remake-et, úgyhogy én egyébként így, mint klasszikus skifi, én ezt tudnám ajánlani. Starman vagy a Csillagember, ahogy mondtam a videó elején is, hogy próbáltam olyan skifiket összegyűjteni, ami a tudományos fantasztikum oltárán működik, egyértelműen. Ebbe is vannak olyan elemek benne, ami eléggé a skifi műfajt súrolja, de ezt a filmet inkább tudnám mondani egy romantikus filmnek. Szerintem vannak benne viszonylag jó megkomponált látványos jelenetek, de egyértelműen itt nem arról van szó, hogy itt most jön egy földön kívül, és akkor itt most ő próbál beilleszkedni. Ez ténylegesen egy ilyen gyászfeldolgozós, romantikus film. Nekem annyira nem jött át, gyerekként abszolút nem, felnőtt fejjel megnéztem, hogy mégis ő, hát ha érettebb gondolkodással talán másképp tekintek erre a filmre. Nem tudom ezt azt mondani rá, hogy egy rossz film igazából, de azt sem tudom azt elmondani, hogy én bármikor ezt majd annyira körömrágva, majd én ezt újra szeretném nézni, úgyhogy én azt mondom, hogy egyébként egy tök jó kis film, tehát aki szereti a skifit mellé a romantikus filmeket, azoknak biztos be fog találni. Hát a visszajövőbe kategória, most a visszajövőbe film, ugye egyértelműen szerintem a legjobb időutazós film. Ezt valamikor, vagy mondani bármikor újra tudom nézni az egész trilógiát, mind a 3 részét ugyanolyan szinten szeretem, viszont az újra szinkronizált változatot nagyon nem. Hiába, hogy egyforma, vagy ugyanaz a szinkron, egyszerűen nem, az annyira ront az élményen, úgyhogy ha teheted, akkor az eredeti magyar szinkronnal nézd meg, abban legalább van még lélek, és ettől függetlenül én ezt a filmet nagyon tudom ajánlani mindenkinek, ahogy az első részét, a második részét is, és a harmadik részét is egyértelműen. Szerintem zseniális film. A Cocoon, vagy más néven a Cheyenne Gubó, valamilyen szinten gyerekként is nagyon tetszett, ez is ugye HBO-s kategória, tehát a legtöbb ilyen klasszikus skifitot láttam először. Ez is ilyen kicsit hasonló, mint a Starman, bár egy kicsit látványosabb, itt többször mutatják ugye a földön kívülieket, más aspektusból is. Igazából nem egy rossz film, van egyfajta üzenete, hogy ne féljünk az öregedéstől, vagy nem is tudom, annyira nem is emlékszem, de szerintem ez is egy tök okés film. Enemy Mine, vagyis a kedves ellenségem, szintén HBO-s kategória volt. Ez gyerekként nagyon szerettem, szerintem nagyon látványos, és felnőtt fejjel is, ahogy megnéztem, a háttér díszletek szerintem a mai napig megállják a helyét. Nyilván vannak benne már olyan dolgok, amik a tipikus 80-as évekbeli
skifikre volt igazából jellemző. Zseniális színész alakítások vannak benne, ugye Louis Gossett Jr. is, Dennis Quaid, mind a ketten zseniális színészek szerintem, és ez a mai napig is szintén megállja a helyét, egy igazi skifi klasszikus. Ebből is egyébként megnéznék egy remake-et, de már csak azért is, hogy a vizualizációt jobban ki tudják, úgymond, jobban ki tudjon teljesen igazából, de ha a sztorihoz nem nyúlnának csak tényleg a speciális effektekhez, akkor szerintem egy nagyon jó kis mozit lehetne ebből kihozni. Szóval én ezt egyébként beraknám az ajánlat kategóriába. Az elem nélkül nem megy, szintén HBO-s skifi klasszikus, ez szintén egy inkább családi film, kicsit áthajlik egy kis vígjátékba is. Én ezt olyan kis aranyosnak gondolom, egyébként nagyon aranyosak benne a kis ufók, vagy kis űrlények, egy kis fémzabáló űrlények, akik próbálnak ott segíteni a ház lakóinak. Nagyon kedves film, szerintem egy kellemes vasárnapi délutánra. Én ezt bátran ajánlom bárkinek, mert egy nagyon jó kis aranyos skifi filmről van szó egyébként. Na, Dennis Quaid ismételten visszatér, ez pedig nem más, mint a vérbeli hajsza is, ugye Martin Short, ők ketten főszereplők, meg ugye Meg Ryan is. Röviden, tömören arról szól, hogy a kicsinyítésről, és ugye Dennis Quaid karaktere bekerül egy gyanútlan emberkébe, ugye Martin Short szervezetébe, és igazából nekem ez a film azért is tetszett, mert ugye a testen belüli utazás az nagyon jól van reprezentálva, hogy ott kering az érrendszerben is ugye a szívnek a dobogását, vagy hát a szívbe ugye próbál nem bekerülni, hogy a halálát okozza az embernek, ugye mellette Martin Short karakterét üldözik is emiatt. Szerintem egy látványos skifi klasszikus értelemben is nagyon jól öregedett, nyilván vannak olyan speciális effektek, amik már-már gagyinak hathatnak, de ugye, ahogy azt a videó elején is mondtam, ezt annyira nem akarom most mint értékelő szempontból nézni, de ezt a filmet is, hogyha klasszikus skifire vágysz, akkor én ezt bátran tudom ajánlani. He-Man, vagyis a Világegyetem ura, szintén HBO-s klasszikus. Egyébként nekem jó sok idő kellett ahhoz, hogy főleg miután újra néztem, hogy valójában itt a főszereplő Dolph Lundgren. Szerintem egyébként ő ahhoz képest nagyon jól hozza a karaktert, vannak benne a tipikus 80-as évekbeli skifi elemek. Ez a film szerintem sokkal jobb, mint a Flash Gordon. Itt azért jobbak a színészek is, a dialógusok is valamennyire, sokkal jobbak a díszletek is, a látvány is, úgyhogy szintén egy ajánlat kategóriába tudnám besorolni egyébként ezt. Az űrgolyhók. Gyerekként talán ezeket a filmeket, az ilyen paródia filmeket valahogy jobban tudtam értékelni, jobban tudtam rajtuk röhögni, akár hogyha ide veszük a Csupasz Pisztoly trilógiát is. Hát igazából ezt a filmet már nagyon-nagyon régen láttam, lehet már most így felnőtt fejjel nem lenne annyira vicces, mint annó. Azt tudom, hogy ezt gyerekként nagyon szerettem, és nagyon pozitív hangja van a közösségi médiának, tehát igazából aki ismeri ezt a filmet, mindenki jó véleménnyel van róla. Majd lehet, hogy egyszer felnőtt fejjel így most majd újra fogom nézni. Ebben a videóban egyébként nagyon sokszor el fog hangozni ez, hogy felnőtt fejjel, főleg az ilyen klasszikusoknál, mert ugye gyerekként is és felnőttként is teljesen máshogy tudjuk értelmezni a filmeket. Viszont ez az űrgolyhók egyértelműen bekerül az ajánlat kategóriába, mert ez egy igazi klasszikus paródia filmről van szó. A Mac and Me, tehát a Mac a földön kívüli barát, IMDb-n nagyon le van húzva, 10-ből ilyen 3 pontot kapott, mert hogy tele van ugye McDonald's-os reklámmal, meg mondhatni bugyuta a története, bár szerintem nem bugyután, mint mondjuk az E.T. Azt mondják, hogy ez a film a szegény ember E.T.-je. Hát azért annyira nem. Tehát ez is olyan kicsit olyan tényleg családbarátabb stílusú, mint az E.T., mert ugye az E.T.-ben azért a vége fele eléggé komoly hangulatba csap át az egész. Nem tudom, nekem személyes érzelmek fűződnek hozzá. Nyilvánvalóan ez is egy HBO-s klasszikus film. Gyerekként nagyon szerettem, felnőtt fejjel is megnéztem, hogy hát ha csak az emlékek megszépítik a filmet, de ugyanúgy tudtam rajta szórakozni. Nagyon jó nosztalgia vonat volt, úgyhogy én ezt a filmet attól függetlenül, hogy IMDb-n nagyon lehúzzák, én ezt merem ajánlani egyébként. Tipikusan hasonló stílusú film szerintem, mint az elem nélkül nem megy. Egy jó kis vasárnapi, nosztalgiázós,
klasszikus sci-fi filmről van szó. Bill és Ted zseniális kalandja, ugye ebből már van egy harmadik rész, meg nyilván egy második rész. A második részt azért nem vettem ide, mert azt annyira már nem mondanám egyébként sci-finek. Ugye az első részét is csak azért, mert ugye van benne időutazás. Mai napig egyébként nekem egyébként nagy kedvencem, édesanyámik gyűlölték, és évekkel később eszméltem csak rá, hogy egyébként Keanu Reeves szerepel benne. Tök vicces egyébként, hogy vannak filmek, amiket nagyon szeretsz, és igazából akár évtizedekkel később jössz rá, hogy amúgy egyik kedvenc színészed amúgy játszik benne, de eddig le se esett, vagy hát nálam vannak egyébként ilyen filmek, hogy később jövök rá, hogy basszus, ez tényleg az Keanu Reeves, basszus, nem is emlékeztem rá. Egyébként ezt a filmet szintén behúznám az ajánlat kategóriába, én nagyon szeretem a mai napig is. Nyilván már bugyutába az effekteket, ugye mondom, azt annyira már nem érdemes nézni, azért 30 lassan 40 év távlatából. A sztoria is viszonylag fajék egyszerű, de szerintem egy kellemes kikapcsolódásra lehet számítani egyébként. A földi lányok csábítók nagyon bugyut a film, és igazából nem is egy nagy közönség kedvenc, de valami van benne, van egy kis bája, ami miatt nem tudok egyébként úgy nézni erre a filmre, hogy amúgy rossz film lenne. Ez gyerekként és felnőttként is nagyon szívesen egyébként újra nézem. Nem azt mondom, hogy bármikor, egyértelműen. Nagyon jó színészek vannak benne, ugye Jeff Goldblum, Gina Davis, Jim Carrey és Damon Wayans is játszik ebben a filmben. Egyébként szerintem köztük a kémia az nagyon jól működik, viszonylag nagyon jó a humora is. Egyértelműen Jim Carrey-t is túripacskodja magát, de ez még a vállalható kategória szerintem. Egy kellemes kis szkifijezés szintén, úgyhogy ezt is tudnám ajánlani. Na hát gyűlik itt ez az ajánlott filmek sora egyébként. Drágám, a kölykök összementek. Szerintem ez egy klasszikus, ezt tudnám ajánlani, szerintem zseniális, nagyon jók benne a díszletek, ahogy ott a kertben ugye összezsugorodnak a gyerekek, és ott a kertbe próbálnak visszajutni a házba. Szerintem baromi jól meg van csinálva, a korához képest is. Tehát itt mondom azt, hogy ha van egy 88-as film, sci-fi, és van egy másik, és hogy mekkora kontraszt közöttük, az hihetetlen. Itt szerintem a díszlet, az effektek, meg ugye az egész kalandos hangulat, ez engem nagyon elkapott. Ez a mai napig én azt mondom, hogy tényleg tudnám ajánlani. Ellenben a folytatásokkal, és ugye a legtöbb folytatással mindig az a probléma, hogy az első nagyon nagy hype-ot kap, a folytatások meg, hogy tényleg, hogy növekedik ugye a szám, hogy 2, 3, 4, úgy csökken a színvonal is. Nem tudom azt mondani egyébként, hogy a második rész nem lett teljesen jó, de már annyira nem tetszett. Nekem már az se tetszett, hogy a régi szereplők közül már csak ketten szerepeltek benne. Kicsit már olyan erőltetett volt a sztori is. Ezt annyira nem nézem szívesen vissza egyébként. De nem tudom azt mondani rá, hogy rossz film, úgyhogy egy oké kategóriába bekerül. A harmadik rész az szerintem meg nagyon rossz. Tehát az már az utolsó bőrnek a lehúzása volt. Ugye itt a drágán most mi mentünk össze. Nem mondom azt nyilván díszletekben, mivel már újabb filmről van szó, jól néz ki, de nagyon-nagyon próbált az első résznek a úgymond eszenciáját lemásolni, és hogy hát ha az is ugyanolyan sikeres lesz, de nem lett az. Ugye ez azt hiszem már csak egy sima tévéfilm volt amúgy. Anya és apa megmentik a világot, szintén HBO-s klasszikus sci-fi filmről van szó, Jeffrey Jones-al a főszerepben. Ezt én még gyerekként láttam, nekem arra emlékszem, hogy nagyon tetszett, mert nagyon vicces volt, aztán lehet, hogy már olyan ultra gagyi, hogy azt elmondani nem lehet. Nem is nagyon találtam meg ezt a filmet egyébként, tervezem amúgy, hogy ezt majd újra nézem felnőttként. Nem merem ajánlani így, hogy nem néztem meg felnőtt fejjel, úgyhogy egyelőre csak tegyük be itt az oké kategóriába, mert aztán lehet, hogy én is azt fogom mondani, hogy te Jézus Mária, mi volt ez a film. Egyértelműen. Na, Jurassic Parkok. Nagyon furcsa volt nekem arra rádöbbenni, hogy a legelső Jurassic Park az 1993-as film, mert ugye én ezt még tévében láttam a nagyszüleimnél, hát azért az sem most volt mondjuk, de utána rádöbbenni arra, hogy egyébként, hogy ez már jóval régebbi film, ugye mire a tévébe bekerült. A klasszikus Jurassic Park trilógiát egyébként azt sokkal szívesebben nézem meg, mint az újat, majd erre később kitérek. Szerintem az első rész ahhoz képest, hogy nagyon keveset mutatják benne egyébként a dinókat, szerintem nagyon jó hangulata van. Ezt is azért raktam egyébként a popcorn mozi kategóriába, mert ugye ez inkább ilyen blockbuster, látványos ugye film volt annó. Egyértelműen, hogy ez bekerül az ajánlat kategóriába, nagyon jó szereplőkkel, tehát tényleg a legjobb dinós film.
mondhatni. Azóta szerintem nem is csináltak újat. Úgyhogy bekerülhet mellé a második rész, viszont a harmadik rész már nálam egy picit vesztett a varázsából. Nyilván Sam-nél, hogy visszakerült, az tök jó, viszont valami hiányzott ebből a filmből, mármint a harmadik részéből, de nem tudnám megmondani, hogy micsoda. Úgyhogy ez sima kategóriát kap nálam, mert egyértelműen nem rossz film. Csillagkapu. Itt is nagyon jó szereplők vannak, Kurt Russell, szerintem a 80-as, 90-as években, de inkább a 80-as években egy nagyon jó akcióhős volt, és nem is tudok rá olyan filmet mondani, amiben esetleg nem tetszett volna, nyilván tudnék, de bármelyik ilyen régebbi filmet, hogyha megnézem tőle, nem mondom azt, hogy mindegyik olyan nagy klasszikus, de teljesen nézhető kategória. A Csillagkapu viszont, mint Skiffy, szerintem nagyon jól működött, szintén HBO-s klasszikus, tehát ezt is az HBO-n láttam. Nagyon izgalmas volt, és utána ugye jött egy 10 évados sorozat, aminek voltak hullámvölgyei, most erre nem is akarok annyira kitérni, de egyértelmű, hogy a film a klasszikus, itt az eredeti szereplőkkel, simán belemegy ez is az ajánlat kategóriába. A Men in Black, Sötét Zsaruk, ezt még édesapám hozta el nekünk VHS gazantán, megnéztük. Ebbe azért vannak, mondhatni, kicsit horrorisztikusabb elemek, nyilvánvalóan nem kerül annyira nagy bemutatásra, mint a későbbi filmek, majd amikről majd még lesz szó. Ugye ennek azért van egy kicsit olyan paranoid stílusa is, de azért került ugye ebbe a kategóriába, mert ez inkább a nem is azt mondom vidámságra, de inkább itt jobban ülnek a poénok, a kaland, tehát inkább tényleg ilyen családbarátabb típusú filmnek mondanám, de nyilván ebben is vannak olyan jelenetek, aminél azért az ember felvonja a szemöldökét. Az első rész nálam az igazi klasszikus, én azt bármikor meg tudom újra nézni, én nagyon szeretem, úgyhogy ez be is került az ajánlott kategóriába. A második részét azt már én moziban láttam, nem taglózott le annyira, mint az első rész, mondhatni már elég sok ilyen bugyuta jelenet van benne, amit így a mai napig egyébként nem tudok hova tenni. Nekem a bajom az ilyen folytatásokkal mindig is az volt, hogy az első rész mondjuk egy komolyabb hangvételű, kicsit tényleg komolyan veszi magát, jók az effektek, stb. És a folytatásoknál ezt valahogy egy kicsit elengedik, és próbálnak átmenni ilyen kicsit vígjáték stílusba, ami nem mindig egyébként működik szerintem. Úgyhogy nálam második rész az oké kategória, mert nem tudom azt mondani rá, hogy nem tetszett, viszont szerintem az első részhez abszolút nem ér fel. Hát a harmadik része viszont valamennyivel jobban tetszett, mint a második. Itt ugye azért már egy jó 10 éve, tehát ez már 2012-es egyébként a harmadik része. Lehet, hogy az, hogy Tommy Lee Jones már így nem nagyon szerepelt benne, hanem inkább Josh Brolin. Lehet, hogy ez az, ami nálam egy kicsit jobban feltornázta az értékét ennek a filmnek, viszont ebben is van rengeteg bugyuta jelenet, ami tényleg annyira elrontja az összképet, viszont vannak nagyon komoly, mély jelenete is, ez viszont sokkal jobban működtek, mint a második részben. A harmadik részét viszont azt már hamarabb tudnám egyébként ajánlani, mint a másodikat. Nem mondom azt, hogy jobb film, mint az első, egyértelműen nem, de ezt már hamarabb tudnám ajánlani, mint ténylegesen a második részét. Ha már itt vagyunk a Men in Black-eknél, akkor én behúznám a legújabb Men in Black-et, szóval én ezt behúznám a nagyon rossz kategóriába, Chris Hemsworth főszereplésével, meg nem tudom, ezt a csávót egyszer nem tudom komolyan venni, tehát a Thorként úgy elment, de akármelyik másik filmben szerepel, most, hogy ő neki osztanak-e ki ilyen hülye szerepeket, vagy ő vállal el ilyen hülye szerepeket, de hogy bármelyik más filmben láttam annyira bugyutát, fogyatékos, nem normális játszik, hogy annyira lerontja az értékét. Liam Neeson pedig egyszerűen nem tudom mostanában, vagy annyira nem tud bevállalni jó filmeket. Borzalmas volt ez a film, elég volt egyszer megnézni, és ugye a Valkyrie Choice is van benne, ugye az Avengers mozikból, nem, valahogy annyira nem adta ez az egész film, hogy valami hihetetlen. Úgyhogy ez nálam a nagyon rossz kategóriába esett, úgyhogy én ezt nem is akarom újra nézni, mert egyszerűen nem működik. A Lost in Space elveszve az űrbe, ugye ebből van egy sorozat, de ugye itt most a 97-es filmről beszélünk. Nálam gyerekként egyébként egész jól működött addig a pontig, amíg lezuhannak a bolygóra, szerintem nagyon izgalmas, nagyon látványos,
tele jó színészekkel, William Hurt, Gary Oldman és ugye Matt LeBlanc ugye a jó barátokból. Itt az ő karaktere szerintem nagyon vagány volt. Amikor lezuhannak a bolygóra, onnantól fogva egy kicsit belassul a film. Nem mondom azt, hogy nem izgalmas, csak úgy egy kicsit átfordul az egész. Ott már elég kemény skifibe megy át az egész. Ezt a filmet is tudom ajánlani egyébként, mert amúgy nagyon jó. A Galaxy Quest galaktikus küldetés, ugye Tim Allen, Sigourney Weaver és Alan Rickmannel. Nem vagyok ebben biztos egyébként, hogy ezt a filmet nem láttam, viszont így most nem rémlik egyik jelenet se róla. Ezt most így hirtelen behúznám, ha nem láttam kategóriába. Egyszerűen nem vagyok benne biztos, hogy egyébként, hogy ezt most én láttam-e vagy sem. Az Iron Giant a vasóriás, vagy ahogy mi ismerjük, hogy a szuper haver, ugye ez az első ilyen skifis rajzfilm, amit most így ebben a videóban láthatunk. Én ezt a filmet nagyon-nagyon szeretem, annyira megvan benne a báj, a varázs, a skifi hangulat, ugye az egész annyira egybe van, hogy én ezt tényleg bátran ajánlom bárkinek, aki az ilyen típusú filmeket szereti, vagy rajzfilmeket szereti, szerintem egy kötelező darab, úgyhogy be is került az ajánlott kategóriába. Evolúció. Inkább a vígjáték felé hajlik, mert vannak olyan jelenetek benne egyébként, hogy a mai napok szakadok a röhögéstől. Szerintem nagyon vicces, itt is nagyon jó szereposztás, ami ugye David Duchovny, vagy Duchovny, vagy hogy kell kimondani a nevét, ugye a zigzagtákból, ő valahogy úgy látszik, hogy ettől az idegen dolgoktól nagyon nem tud elszakadni, és ugye ott van Stifler az amerikai pitéből, mint Sean William Scott, nagyon jó köztük a kémia, annyira jó benne a dumák egyébként, hogy ezt a filmet is bátran ajánlom bárkinek egyébként. Nagyon jó film szerintem. The One, Jet Li-vel. Ez is az a film, amit amikor az elsőre látsz, akár szintén HBO klasszikus, 2001-es. Még azt mondom, hogy elsőre tök jó, tetszett, tök jó egyébként a koncepció, és ebbe szerepel szintén, ugye, amit csak később tudtam meg, hogy Jason Statham, ugye a szállító, fel se tűnt, hogy ő egyébként szerepel ebbe a filmben, nyilván, mert nem ő a főszereplő, hanem Jet Li. Vannak benne nagyon jó jelenetek, nagyon jó látványos jelenetek vannak, viszont nem tudom, hogy Jet Li egyébként egy nagyon jó harcművész, nagyon jó koreográfiával rendelkezik, majdnem mindegyik filmjében, nagyon jól bunyózik, de itt nem tudom, sokszor nagyon ilyen gagyiba ment át ez a bunyó, és itt tényleg így később így megnézve azt mondom, hogy ez annyira nem lett jó film szerintem. A koncepció jó, hogy itt megöli a hasonmásait, és ő annál erősebb lesz, de itt is annyi logikai bukfenc van, hogy az valami bődület, úgyhogy nem. Szerintem nagyon rossz ez a film egyébként. Ez nem jól öregedett. Nagyon nem. Aztán lehet velem egyet érteni, lehet nem. Na mindegy. Kincses bolygó, ezt én nagyon régen láttam. És azt tudom, hogy nekem az nagyon tetszett, hogy most én ezt, ha újra nézném, tetszene, ebből már nem vagyok biztos. Valószínűleg a nosztalgia engem nagyon elvinne, úgyhogy én nem tudnék rá haragudni, úgyhogy kerüljön be simán az okés kategóriába, szerintem semmi probléma nincsen vele. Van ez a Galaxis Útikalauz stoposoknak, ugye ez a magyar címe. Én ezt egyszer láttam, ezt a filmet, nem tudom, engem nem tetszett, nem is nagyon értettem, nem is az, hogy nem értettem a mondani valóját, nekem egy kicsit olyan katyvaszosnak tűnt, tudom, nem voltam megérve rá, lehet majd egyszer újra nézem, és akkor lehet, hogy jobban átértékelődik bennem ez a film, de azt tudom, hogy nekem ez nem tetszett, úgyhogy én ezt nem is éreztem szükségét, hogy én ezt újra akarjam nézni, úgyhogy ezt én behúznám ezt a nem tetszett kategóriába. Volt a Serenity film, ugye ez egy sorozatnak úgymond egy ilyen záró filmje volt, mondjuk én a sorozatot sem nagyon néztem, úgyhogy én ezt nem is láttam. Úgyhogy ezt nagyon nem is tudnám ezt tovább ragozni. Next, holnap a multi. Ez inkább akciófilm egyébként, mint skifi, de ugye azért került be nálam a skifi kategóriába, mert nyilván vannak benne olyan jelenetek, ami eléggé tudományos fantasztikumra épül. Itt ugye Nicolas Cage karaktere előre látja a jövőt, de csak 2 percet, úgyhogy emiatt került be nálam egyébként a skifi kategóriába. Szerintem amúgy egy kellemes kis akciófilm, nyilvánvalóan Nicolas Cage-nek egyébként régenben sokkal jobb filmjei is voltak, szerintem teljesen nézhető, úgyhogy ez is bekerül az ajánlat kategóriába nálam. Transformers, a legelső, 2007-es, ez moziban nézős volt, nekem akkor is tetszett, újra nézve is tetszett, úgyhogy én az első részt azt bátran ajánlom mindenkinek, és itt is, ahogy jönnek a folytatások, szerintem a minőség ugyanúgy elkezdett szépen lecsúszni.
Nyilvánvalóan a második rész az még szerintem teljesen nézhető volt, az egy teljesen okés kategória nálam, viszont a többi részek már nem tetszettek. Olyan nagyon túl volt már nekem tolva egyébként, pedig lehetett volna jó is. A Wall-E, ez egy nagyon aranyos kis animációs mese, nagyon aranyos benne egyébként a robot is, és kis görbetükröt mutat egyébként, hogy a jövőben talán mi lesz, hogy az emberek annyira ellustulnak, hogy még egy porrat is csak úgy tudnak felemelni, hogyha egy robot segít neki. Egyben mulatságos, de valahol tényleg, hogyha az ember jobban belegondol, akkor elszomorít. Ugye a Pixar filmekre ez eléggé jellemző volt, hogy szórakoztatva mutat be eléggé mély tartalmat, és ezt szerintem a Wall-E az tökéletes példája ennek, úgyhogy én bátran ajánlom. Egyébként attól függetlenül, hogyha az ember tényleg jobban belegondol a mondani valójába, akkor eléggé nyomasztó tud lenni, de amúgy összességében pedig egy nagyon jó kis aranyos szórakoztató mozi volt. Animációs film. A legelső Avatar, most már mondhatjuk azt, hogy a legelső Avatar, mert ugye azért már kijött azóta a második része. Nekem egyébként ezt, amikor legelőször is láttam, nagyon tetszett ez a film, én egyébként nagyon szívesen újra is nézem, a rendezői változata szerintem sokkal, de sokkal jobb. A látványvilág az szerintem ez a legszebb film, mármint így látvány szempontjából, mióta azóta kijöttek akár ilyen sci-fi filmek, nem azt mondom, hogy a többi film sokkal, de sokkal rosszabb, de itt a színek, stb. Egyértelműen forradalmi volt már 2009-ben is, amikor kijött. Emlékszem, hogy amikor nagyon nagy hype-ja volt a 3D-s tévéknek, és amikor én megnéztem ezt a filmet otthon 3D-s tévén, nagyon adta, szerintem a legjobb volt egyébként, így a 3D-s filmek kategóriájában, szerintem ez adta ki a legjobban. Úgyhogy én ezt az első, bármennyire szídják egyébként, hogy egy sima Pocahontas sztori van egyébként újra gondolva, attól függetlenül én be tudom húzni ezt az ajánlat kategóriába. A második része, a Way of Water, azaz a víz útja, szintén moziba megnéztük, mert én egyébként nagyon kíváncsi vagyok a legújabb része, ami most jön majd decemberben. Attól függetlenül ez annyira nem kapott el az érzés, hogy én ezt most annyira újra akarjam nézni. Kétszer néztem egyébként újra, olyan szempontból, hogy egyszer a családdal is, ugye moziba haverral néztük, ugye egyszer családdal itthon, meg egyszer valami úton módon elindítottam így az első rész után, hogy akkor így a sztori kerek legyen, úgy, hogyha megnézed az első részt előtte, és úgy egyből a második, még azt mondom, hogy úgy sokkal jobb, de így magába eléggé vontatott volt, viszont látványban a 10/10, de én ezt behúzom a simán az okés kategóriába. Nem voltam egyébként mindig egy nagy Star Trek fan, sőt, én egyik régi sorozatot, filmet annyira nem néztem, valahogy engem nem vonzott sose. Nem mondom azt, hogy rossz filmek, egyértelműen, mert annak is megvan a rajongótábora. Én inkább Star Wars-os voltam, mindegy. Viszont ugye, amikor 2009-ben kijött úgymond egy ilyen újrafeldolgozás, nekem az nagyon megtetszett. Tudom, sokan mondják, hogy nem olyan, mint a klasszikus, egyértelműen. Viszont nekem nagyon megtetszett ez az első rész, úgyhogy egyébként ezt én bátran ajánlom is bárkinek, hogyha aki nem volt Star Trek fan, és megnézi ezt a filmet, szerintem valamennyire azért be tudja szippantani a világ. Ellenben a folytatások már szerintem nem voltak ennyire erősek. Még a másik része az azt mondom, hogy ez nem volt rossz, tehát még ez nálam a tök oké kategória volt. Viszont a harmadik részét egyébként mindegyiként moziban néztem meg, ugye az első részen felbúzulva. A harmadik része nekem nagyon erősen ilyen valami nagyon sorozat feelingje volt, és unalmas is volt, nem mondom látványos volt egyértelműen, de valahogy már ott viszont nem kapott el a feeling, mint az első, mondhatni 2 részben, mert még a második rész az nem volt rossz, viszont a harmadik része az nagyon nem tetszett egyébként. I'm Number 4, azaz a 4. Szerintem ez egy végtelenül alul értékelt film, és kár, hogy nem is kapott ilyen nagy sikereket, mert ugye konkrétan kiadták ezt a filmet, és azóta sincs folytatás. Szerintem egy nagyon jó kreatív sztorival van megáldva. Mondhatjuk azt is, kicsit szuperhősös sztori. Jó, persze, kicsit lehet sokaknál ez klisésen hangzik, de szerintem amúgy nagyon izgalmas volt a sztori. Én ezt egyébként bátran ajánlanám, és bízom benne, hogy az a pletyka majd igaznak bizonyul, hogy majd ezt sorozatban esetleg újra kezdik, vagy folytatják, úgyhogy bízom benne. Ha esetleg nem zavar az, hogy most nyitva hagyják a végét, és nincsen folytatás, akkor én tényleg bátran ajánlom bárkinek egyébként a Paul. A főszereplők
két karaktert egyébként más filmekben annyira nem kedvelem, mert tényleg annyira olyan bugyuta ökörkedésekről szól, de viszont itt az idegen, a Paul, ugye ő a főszereplő, annyira nagy dumája van tényleg, és én annyira sokat röhögtem rajta, hogy tényleg nagyon jó kis, kellemes kis skifi egyébként. Nem tudom rámondani azt, hogy ne nézd meg, mert tényleg jó. Nagyon jók benne a dumák egyébként. Vasökön. Ugye én nagy robotfan vagyok, tehát minden olyan filmet, amiben robotok vannak, én ezt már úgymond úgy kezelem, hogy piros pontot, aztán ugye majd a sztori majd szépen lerombolja az én kis önbecsülésemet. Nem volt rossz film egyébként, ugye itt inkább a box, meg egy kis skifi, tehát ugye a robot boxról van szó. Szerintem egész látványos volt, teljesen vállalható. Ha éppen ráérsz és valami hasonlóhoz van kedved, akkor én bátran tudom ajánlani, nyugodtan nézd meg, veszíteni nem veszítesz semmit, tehát időt biztos, hogy nem, mert amúgy attól függetlenül egy kellemes kikapcsolódás. Na a következő filmről szintén ugyanaz a véleménye, mint a negyedikről, hogy egy nagyon alulértékelt film, és egyébként sok hozzászólást olvastam erről a filmről, hogy egyébként sokaknak az a véleménye, mint nekem is, hogy nem volt jó a marketingje, szerintük sokkal jobb volt ez a film, mint amennyire be van állítva, egyébként szerintem is. Ez a film egy kicsit visszaadja a 80-as évek vibe-ját, mondhatni. Szerintem, hogyha akkoriban készült volna ez a film, sokkal sikeresebb, és már klasszikus magasságokba érett volna be egyébként ez a film. Szerintem nagyon jó, kreatív sztorival, kreatív megvalósításokkal rendelkezik ez a kis mozi, és nagyon sajnálom egyébként, hogy ennek is a folytatását úgymond lecsapták. Ezt szintén bátran tudom ajánlani. Ezt a filmet én is nagyon szívesen egyébként újra nézem, mert üdítő egyébként így a skifi filmek palettáján, főleg a mostani megjelennek, szerintem teljesen üdítően hathat. Tűzgyűrű. Szintén ezt a filmet is szanaszéjjel szitták, robotokról van szó, tehát már előnnyel indult nálam, és egyébként én nem csalódtam ebben a filmben. Én a mai napig szerintem egy nagyon látványos mozit hoztak össze, én ezt úgy gondolom, úgyhogy ez szintén bekerül nálam az ajánlat kategóriába. A második része, hát nem tudom, John Boyega nekem nem a kedvenc színészem, azt hozzá kell tenni egyébként, mert amúgy nem, viszont itt a látvány ugyanúgy rendben volt, annyi előnye volt, hogy itt nem sötétben harcolnak a robotok. Szerintem nem olyan jó, mint az első rész, itt egy kicsit már itt is olyan bőrlehúzást érez az ember, de teljesen vállalható, hogy az első rész után egyben megnézed a második részt, akkor nyilván sokkal jobb értékeket fog kapni, viszont nálam csak a sima oké kategóriát üti meg. Lucy, mint Scarlett Johanssonnal. Nagyon érdekes volt ez a film, én először nem is tudtam, hogy ezt hova akarják kifuttatni. Ennél a filmnél egyébként gondolkodtam, hogy melyik kategóriába rakjam be itt a popcornba, mert viszont eléggé komoly mondani valója van, viszont blockbuster, látványos, tehát annyira nincs benne olyan komor hangulat, mint a másik kategóriában lévő filmeknél, bár nem tudom. Az a baj, hogy mondtam is a videó elején, hogy nagyon sok átfedés lesz itt a filmek között. Hát igen, nem egyszerű az ilyen kategóriákra szétbontani ezeket a filmeket. Egyébként nem volt rossz, nekem nagyon tetszett az, hogy azt mutatták be, hogy mire képes az agy, hogyha mondjuk 100%-osan kihasználják. Elgondolkodtató, én ezt bátran tudom ajánlani. És így jobban belegondolva lehet, hogy inkább a komor skifihez kellett volna raknom, de mindegy. Jurassic World, ilyen jó kis angolosan kimondva a Jurassic World. Nekem a 2015-ös Jurassic World az egyébként tetszett, moziban is, újra nézve is, úgyhogy ezt simán belerakom az ajánlat kategóriába. Viszont itt már a folytatások abszolút nem. Nekem, hogy a videó, úgy látszik, ezt elég sokszor fogom mondani, hogy vannak filmek, amiknek nekem az első fele nagyon tetszik, és utána kb. A közepétől vagy a végétől nagyon így lejtmenet van. Ez a Fallen Kingdomnál is ugyanígy volt. A közepéig, amíg ott vannak a szigeten, szerintem tök izgalmas volt, tök jó kalandfilm volt. Nekem nagyon működött, aztán utána az egész úgy átment, ilyen nem is tudom micsodába. Úgyhogy ez nálam inkább csak a sima oké kategóriát üti meg emiatt. Hát a világuralom, attól függetlenül, hogy volt benne ez az osztálytalálkozó, hogy visszahozták a régi nagy neveket, hát nem tudom. Nekem kicsit több kellett volna az, hogy engem lenyűgözzön. A vége pedig szerintem ezekkel a sáskákkal
nagyon elvitték egy nagyon olyan irányba, ami nekem abszolút nem tetszett, úgyhogy én ezt a nem tetszett kategóriába át is húzom. Nem jött át. Az első két rész még azt mondom, hogy teljesen vállalható, de ez a harmadik ez már nem. És a legújabbat még ugye nem is láttam, de arról csak rosszat olvasok, szóval én valószínűleg ugyanilyen véleményen lennék, nem úgy, mint hogyha ezért most bárki után mennék, de sajnos ez ilyen megérzés. Adam Sandler filmjét egyébként én annyira nem csipázom, már a nagyfiúkat, azon még tudok röhögni, de én alapjában véve egyébként nem nagyon szeretem a filmjét, se a színész, tudom, ő tud színészkedni, hogyha akar, ezt mondjuk nem vitatom, mert szerintem tényleg egy jó színész, és szerintem van benne tehetség, csak annyira hülye filmeket vállal el, hogy ez valami hihetetlen. Viszont ez a Pixels, erről is azt mondják, hogy egy borzalmas film. Nem mondom azt, hogy tetszett, de nem tudtam azt mondani rá, hogy fú, ez borzalmas, tehát nem, egyértelműen nem. Mert voltak egyébként nagyon jó eleme, és itt még viszonylag egyébként engem Adam Sandler annyira nem is idegesített, úgyhogy ez a film nálam bekerül az oké kategóriába. A következő film a Passengers, vagyis az utazók. Hűha, hát nem tudom, látványban egyértelműen nagyon jó, de nagyon vontatott, nagyon unalmas volt ez a film, és pont két olyan színész szerepel is benne, akiket korábban nagyon nem kedveltem, tehát nem voltak színpadon. Jennifer Lawrence engem kimondottan irritált, Chris Pratt se volt egyébként a kedvencem, lehet, hogy ez is ő leúszta nálam a film értékét, mert nem nagyon akartam én ezt a filmet újra nézni. Ez is inkább ilyen romantikusabb tehát film, meg itt a bezártság, tehát ez is inkább ezért került ide a popcorn moziba, mert tehát igazából csak egy blockbuster. Nem mondom rá, hogy egy nagyon rossz film, de nekem nem tetszett egyébként. Nem tetszett abszolút. Valerian és az 1000 bolygó, vagy 1000 város bolygója? 1000 bolygóvárosa. Igen. Ezt szintén moziban néztük meg párommal. Luc Besson filmje. Én azért is mentem el rá, mert én egyébként Luc Bessonnak a filmjét nagyon-nagyon szeretem. Egyértelműen látványos, kicsit olyan 5. elem feelingje volt az egész filmnek. Dane DeHaan itt engem nagyon-nagyon irritált, itt ez én vagyok itt a Jampi gyerek, meg itt a nagyon jó képű gyerek vagyok, de engem nagyon-nagyon irritált, úgyhogy ilyen téren veszített is az értékéből a film, de attól függetlenül nem volt rossz a sztoria se, bár annyira nem ragadt meg bennem, hogy én most ezt ténylegesen újra akarjam nézni, de a látvány itt is nagyon jól néz ki, de ez nálam csak egy sima oké kategória, tehát nincsen probléma vele, de annyira nem ez lesz az első film, ami eszembe jut, hogyha megkérdezik, hogy most milyen skifit ajánlanék, hanem inkább ezeket. Ugye a legtöbbi eddig klasszikusokból áll a legtöbbje. Vajon miért? Ready Player One. Én egyébként ennek már nagyon várom már a második részét, könyvben már megjelent. Tervezem, hogy behúzom, de a filmet még jobban várom. Én nagyon szeretem ezt a filmet, ez egy igazi gamer film, mondhatni azt, hogy ez az egész film tele van easter egg-ekkel. Minél többször nézed meg, annál több ilyen rejtett utalást fedezhetsz fel benne, hogyha odafigyelsz. Szerintem nagyon jól összerakva. Nyilván a sztoria egyébként nem egy atomfizika, ennél se, a látvány az nagyon jó, 10/10, én nagyon szeretem, ezt bármikor újra tudom nézni, és tényleg nagyon várom már a második részét. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy abban mit fognak majd kihozni. Úgyhogy emiatt nem is akarom nagyon megvenni a könyvet, bár tudom, sokan ezért is szidják ezt a filmet is, hogy eltér nagyon a könyvtől. Egyszer majd ráveszem magam és elolvasom majd a regényt is, de tényleg ez egy igazi gamer film, amúgy. Dűne. A legújabb Dűne. Ebből én az első részt láttam, engem borzalmasan untatott. Én nem tudtam egyszerűen, hogy kétszer is megnéztem. Tudom, ez ilyen mazoista dolog, de általában azért szoktam adni még egy esélyt a filmeknek, ugye az előző tier-listes videómnál is volt ilyen, hogy elsőre nem tetszett, másodikra már azt mondtam, hogy ez annyira nem rossz, és akkor utána, hogyha még egyszer valaki kell esetleg, vagy magányában megnézem, akkor azt mondtam, hogy végülis ez nem volt ez annyira rossz film. Hát az Dűne, ez nálam nem így. Az operatőri munka az szerintem az zseniális benne, tehát nagyon jól néz ki maga a film, de nem jó. Vagyis hát számomra nem volt jó, úgyhogy én ezt a nem tetszett kategóriába be is húzom, és én a második részét én azóta nem is láttam, de nem is akarom megnézni. Nem akarom egyszerűen megnézni. A Free Guy szintén moziban nézős volt. Én nagyon élveztem ezt a filmet egyébként. Kicsit hasonló a Ready Player One-hoz, bár nekem az a film az jobban tetszik a mai napig, viszont ezt is volt idő, hogy többször megnéztem, még miután kijött. Már régen láttam mondjuk, ezt a filmet is egyébként bátran ajánlom bárkinek, és azt
aztán biztos majd azt fogják mondani, ha jószor üzlésed van a dűnét rossz kategória, igazából csak a nem tetszett kategória. Végtelen. Amikor kijött ez a film, azt hiszem még Amazon Prime-on néztem meg, csak úgy elindítottam valamit, hogy valami menjen meg, olyan érdekesnek tűnt a tartalma, ugye röviden tömören itt arról van szó, hogy van pár ember, akik újra és újra születnek, és mindenre emlékeznek az előző életükből, úgyhogy nem mondom, indítsuk el. Egyébként nem volt rossz, nagyon jó mondani valója van ilyen téren, vagy egy kicsit úgymond, akik gyászolnak esetleg, azoknak talán egy pici segítséget nyújthat, mondjuk azt, hogy egy kicsit úgymond feldolgozni azt a dolgot, hogyha elvesztetted egy szeretetet, kicsit belegondolni abba, hogy majd ő újra születik. Talán megnyugtató lehet, bár lehet, hogy egy nagy baromságot beszélek ilyen téren, de nekem elsőre egyébként ez jutott be eszembe. Szerintem egy jó film volt amúgy, kategóriáját tekintve is, meg úgy engem érdekelt így a sztori is. Nem is tudom, miért került be így a popcornba, talán azért, mert ez nem olyan vérengzős, nem olyan, annyira nem is veszi komoran azt a témát, hogy ugye a reinkarnációt, ugye ezért került be inkább a popcorn kategóriában nálam, úgyhogy de ezt bátran ajánlom bárkinek, hogyha van esetleg. De azt hiszem most már felkerült a Netflixre is, úgyhogy van előfizetésed, rájössz, nézd meg, szerintem olyan nagyot nem lehet benne csalódni. Transformers, ez a fenevadak kora, ugye volt egy ődongó film is, na mindegy. Hát nálam kb. Ugyanez a kategória, mint a többi Transformers, hogy hát hova is húztam be őket az oké kategóriába, mert amúgy voltak benne szerintem nagyon jó jelenetek. Sőt, én azt mondom, hogy ez a fenevadak kora még talán jobban is tetszett, mint a legutolsó Transformers, azt hiszem. Bár már annyit adta ki belőle, hogy már néha belekeveredek, hogy melyik. De még tök okés karakter volt, film volt, bocsánat. Borderlands. Ezt én streamingen néztem meg, moziban már nem jutottam el megnézni, de egyébként örülök neki, hogy nem jutottam el moziba megnézni. Nagyon szidták egyébként ezt a filmet. Én valahogy ilyen nagyon fordítva működök, hogyha nagyon szidnak valamit, akkor én általában azért mégiscsak azért megnézem. Nem mondom azt, hogy szoktam hallgatni az ilyen hozzászólásokra, de hogyha tényleg nagyon 90%-ban nagyon lehúzzák a filmet, akkor lehet, hogy az tényleg abban van valami igazság. Mondjuk ennek a Borderlandsnek én adtam egy esélyt, ugye egy nagyon jó barátom nagyon szereti magát a franchise-t, úgyhogy az ő neki tetszett, úgyhogy én úgy voltam vele, hogy akkor megnézem én is, de nem tudom, nem tetszett ez a film. Nagyon nem, és szerintem borzalmas volt. Nagyon csapongott össze-vissza, még azt mondom, hogy a látvány még így viszonylag egész működött, de nem, borzalmas volt ez a film egyébként, ténylegesen. De van egy új animációs film, a Transformers One, ezt én még nem láttam, de tervezem egyébként megnézni, mert erre viszont nagyon jókat hallok, úgyhogy ez mindenféleképpen kap nálam egy esélyt. Na, elérkeztünk az inváziós skifikhez, ugye ez egy másik kategória, itt egyetemen a nevéből is adódik azt, hogy itt az invázióról, városrombolásról és egyéb ilyen megszállásokról van szó. Itt lesz egy kis átfedés a paranoia kategóriával, de ezt azért bontottam külön, mert ott inkább a maga a hangulat lesz a fő, úgymond téma a filmeknek, de ezt majd később. Itt ugye inkább az inváziós filmeket raktam bele, és kezdjük is ugye a 80-as évekkel, a támadók a Marsról. Ezt még egy kedves barátom még annó általános iskolába néztük meg, VHS-en, most nem magában az iskolába, csak ő, akkor abban az időszakban. Én egyébként még nagyon féltem ettől a filmtől, mert azért gyerekként ilyen 8 évesen azért elég ijesztőek tudtak lenni ezek a filmek, nem mondom, tehát nyilván felnőtt fejjel már teljesen máshogy látjuk ezeket a filmeket, hogy korábban is ezt elmondtam. Szerintem egyébként koncepciójában nagyon jól működik, nyilván mivel már ez azért nem egy mai film, úgyhogy a speciális effektek azért már nem annyira kirívóak, de így maga a sztori meg az, hogy a hangulata mennyire áll össze, szerintem az egyébként a mai napig egyébként működne, hogyha ezt esetleg újra feldolgoznak. Sok ilyen skifi film van szerintem, amit ha most a mostani technológiával megcsinálnák úgy, hogy a sztorihoz nem nyúlnak, szerintem nagyon működne, és szerintem sikeres filmek lennének ezek a filmek amúgy. Egyébként én ezt attól függetlenül, hogyha egy jó kis klasszikus inváziós skifire vágysz, akkor én ezt bátran tudom ajánlani. Mondom, az ilyen 80-as évekbeli skifiket, ezeket már úgy kell nézni, hogy ezek nem mai darabok, itt nem ténylegesen a témát, meg a megvalósítást kell inkább nézni. A következő filmet, a Galaktikus Támadás, vagy The Arrival-t, ezt én még tévében láttam, és igazából leragadtam rajta, mert Charlie Sheen szerepelt benne, hát mondom, mégis hát annyira rossz film is. Lassan építkezik, viszont nagyon jól bemutatja ezt az egész inváziós témát egyébként, hogy a földön kívüliek hogy próbálják ugye megszállni az egész bolygót, milyen
ilyen lépcsőfokokat lépnek át, hogy tényleg ezt elérjék, és ugye ebből építkezik a film. Szerintem amúgy van egy nagyon jó hangulata. Én ezt a filmet már egy jó párszor láttam, van folytatása is, de szerintem azok annyira nem lettek jók, viszont én ezt a filmet bátran ajánlom, hogyha egy jó kis inváziós skifire vágysz. Nem egy látványos, tehát itt nem az akción van a hangsúly egyértelműen, hanem inkább ez is szintén átmehetne akár a paranoia kategóriába, mert hasonló. Inkább itt a hangulat az, ami nagyon eladja szerintem a filmet. Meg egyébként a látványban is egyébként nem rossz, tehát az idegeneket, ahogy mutatják, szerintem egész pofásan meg van csinálva, ahhoz képest, hogy mikor készült a film. A következő film nekem egy nagy kedvencem, tehát az inváziós filmek közül mondhatni egyébként ez áll a legközelebb a szívemhez. Tudom, azóta már számtalanszor ki volt belőle vesézve, hogy tudták megfertőzni az anyahajót, stb. Igazából voltak erre is már azóta logikus magyarázatok. Szintén, hogyha esetleg valami csoda folytán nem látod, én ezt a filmet szintén tudnám ajánlani. És egyébként mellé tudom pakolni a második részt is. Tudom, ezt már nagyon sokan lehúzták egyébként, de szerintem nagyon jól kiegészíti az első rész. Nekem a második részben nagyon tetszett az, hogy az emberiség összefogott. Kicsit olyan copy-paste volt az első részhez képest, itt is hasonló a sztorív egyébként, és sajnos nagyon úgy tűnik, hogy ennek nem lesz folytatás, pedig ezt is nagyon nyitva hagyták. Sajnos nem érte el olyan nagy sikereket, mint az első rész, én nagyon sajnálom egyébként, mert attól függetlenül szerintem jól sikerült, meg én tényleg a humor, a látvány, meg úgy egyébként nagyon jól működött, viszont egy nagyon jó inváziós film egyébként. Támad a Mars. Ezt nem is tudom, talán még annól valami kereskedelmi csatorna adta. Hát gyerekként ugye azt mondtam, hogy nem volt rossz, de nem tudom, Tim Burtonnek szerintem ez a legrosszabb filmje. Valahogy nem illik a stílusához az, amit itt leművelnek. Rengeteg nagy színész szerepel benne, ugye Jack Nicholson, Michael J. Fox. Fú, egyébként tényleg itt lehetne sorolni, nem tudom, nekem nagyon nem tetszett az a film már, így felnőtt fejjel se. Gyerekként se annyira, de mondom, hát ha csak nem voltam megérve hozzá, vagy valami újra néztem, de nem tetszett ez a film, nagyon nem. Következőnél M. Night Shyamalan rendezőnek a filmét annyira nem kedvelem, bár van egy-kettő, ami még azt mondom, hogy tök okés, viszont ha tőle mondanom kellene egy filmet, ami nagyon tetszett, az pont a Jelek. Szerintem egy nagyon jó inváziós filmről beszélünk, bár ugye erről is voltak ilyen teóriák, hogy valójában itt nem is földön kívüliek jönnek, hanem démonok, mindegy. Szerintem mondjuk ez baromság, én az inváziós dolgot jobban rá tudom egyébként sütni, úgyhogy konkrétan nem is nagyon mutatnak semmit a filmben, de annyira végig van az egész sztorén ez a hangulat, hogy tényleg annyira leszögezett, tehát jók a színészek is benne, Joaquin Phoenix, ugye, meg Mel Gibson szerintem zseniálisan hozzák a karakterüket. Ezt a filmet is bátran ajánlom, mert amúgy tényleg ez a hangulat az annyira hidegrázó sokszor, hogy szerintem nagyon jó. Dreamcatcher, ezt nem is tudom, talán még egyik haverom adta a kölcsönadó DVD-n, hogy hát nézzem meg, ez egy ugye Stephen King adaptáció, és én úgy tudom, hogy egyébként ezt dicsérik is, hogy ez egy jó adaptáció lett. Aztán lehet, hogy tévedek, lehet, hogy keverem egy másik Stephen King adaptációval. Én úgy kezdtem el ezt nézni, hogy egyébként lövésem nem volt róla, hogy amúgy hova fut majd ki a sztori, és kb. A filmnek a negyedénél, közepénél, de inkább a negyedénél úgy kiderül, hogy egyébként ez egy jó kis inváziós film amúgy. Elég látványos, elég hidegrázós jelenetekkel van tele, egyértelműen Stephen King adaptációval. A vége fele egy kicsit olyan nagyon akcióba ment át, én úgy emlékszem, mert azt már egyébként régen láttam, viszont nem rossz, úgyhogy ez is simán bekerül az ajánlat kategóriába nálam legalábbis. Következő a Világok harca. Ezt a filmet még a szüleimmel mentem el megnézni 2005-be. Akkoriban tudom, hogy ez annyira nem jött át nekem ez a film, viszont moziba a hanghatások, az szerintem annyira jó hanghatású filmet még azóta se láttam. Nem jött elég a moziba. Nem, tényleg. Akkoriban annyira nem jött át, viszont ugye mostanában Tom Cruise-nak a filmjét, meg magát Tom Cruise-t is egész megkedveltem, és úgyhogy kapott tőlem még egy esélyt. Nem is olyan régen ezt én egyébként újra néztem, és jobban tetszett. El tudom azt mondani, hogy jobban tetszett, mint ezelőtt 20 évvel, pedig egyébként már akkor sem voltam azért annyira gyerek. Viszont itt most jobban hasonlóan a Jelekhez tudnám itt, vagy hozzá tudnám inkább hasonlítani, mert itt is inkább az a hangulat, ami nagyon eladja a filmet. Nyilván itt azért több látvány van, jobban mutatják az idegeneket, de nem ők a fő hangsúly szerintem. Itt inkább az apának a túlélésért folytatott harca, ugye a gyerekeit megóvva, stb. A menekülés, nem tudom, valahogy úgy tényleg így, amikor az ember úgy újra nézi vannak filmek, amiket így újra nézel, akkor
akkor jobban átértékelődik, jobban észreveszed azt a mondani valót esetleg, vagy azt az értéket, amit tényleg képvisel ez a film, úgyhogy egyébként attól függetlenül én ezt a filmet nagyon tudom ajánlani amúgy, mert egyébként nem rossz. Következő film az Invázió, ez a 2007-es Invázió, ugye Daniel Craig és Nicole Kidman főszereplésével. Én egyébként nem láttam ezt a filmet, de van ebből egyébként egy 1997-es minisorozat, ugye ez a Robin Cook Invázió címet viseli, és tudom, hogy egyébként ez nekem nagyon tetszett már gyerekként is, meg később is újra néztem azt a minisorozatot, szerintem nagyon jó felépítése van. Szintén a jelekhez tudnám akár hasonlítani, itt is inkább a hangulat az, ami eladja az egész produkciót. Erre a 2007-esre egyébként most bukkantam rá, hogy így állítottam ezt a listát, én erről egyébként nem is tudtam, hogy van egy ilyen film, úgyhogy szépen ebben a nem láttam kategóriában az jó, hogy berakok majd egy-két filmet, mert tudom, hogy mi az, amit még pótolnom kell. Hát azt írják, hogy egy kicsit gyorsabb léptékű, meg pörgősebb, mint a sorozat. Lehet, hogy ez az előnyére válik, lehet, hogy nem, hogy kiderül. Következő film a Cloverfield. Ez ilyen kézikamerás, found footage-es film. Nekem azok a filmek alapból hátránnyal indulnak, nem tudom, egyszerűen nem tudom azokat a filmeket élvezni. Ezek a kamerarángatások, meg így elsötétedik a kamera, én ezt nagyon olcsó megoldásnak gondolom. Én ilyenkor mindig arra tudok gondolni, hogy itt inkább csak azt akarják elfedni, hogy ne kelljen, mit tudom, valamilyen speciális effektet megcsinálni. Nem tudom, nekem nem kedvenceim a kamerás felvételek. Amikor kijött ez a film, se nagyon tetszett. Később is megpróbálkoztam vele, de egyszerűen a negyedénél kinyomtam a filmet, mert nem is az, hogy nem kötött le, hanem hogy nem tudott ő meggyőzni, hogy én ezt a filmet végig akarom nézni amúgy. Úgyhogy ezt a sima nem tetszett kategóriába behúzom. A nap, amikor megállt a Föld, Keanu Reeves főszereplésével, kicsit a világok harcához tudom ezt hasonlítani, mert hasonlóan ugye jön egy idegen invázió, csak itt ugye teljesen más a cél. Mondhatni, hogy a világok harcánál is itt is olyan hirtelen van vége, de nem is az, hogy összecsapták volna a végét, hanem olyan hirtelen van megoldása az egész sztorinak, ami egyébként logikus, és szerintem működött is, látványban is nagyon ott van szerintem, meg maga a hangulata is nagyon elkapott. Nem tartozik a kedvenc sci-fi filmjeim közé, de is hirtelen, mit tudom én, pörgetem a streaminget, és ott hirtelen megáll a posztere ott a tévén, és akkor na most milyen sci-fit nézzünk, akkor lehet hamarabb nyomok rá, mint akármelyik másikra. Úgyhogy ezt szintén behozna az ajánlat kategóriába. Monsters, én ezt a filmet én nem láttam, úgyhogy ezt át is húzom ide, majd valamikor megnézem, de láttam tényleg. Na a következő film, ez tipikusan az a példa, amikor nekem nagyon tetszik a poszter, és így azt mondom, hogy fú, ez valami jó kis látványos kis, olyan, mint a Függetlenség napja, nagyon jó lesz. Hát az első 10 perc még azt mondom, hogy tökre működik is, aztán utána ugye egy kicsit letöri a szarrat, vannak benne nagyon látványos jelenetek, viszont abszolút szerintem nem ér fel egy Függetlenség napjával. Nem volt rossz, még azt mondom, hogy még nézhető is, a vége is egész jó, nyitotta hagyja egyébként a végét, ugye nem lesz úgymond lezárás, és ugye, ahogy látjátok, lesz majd folytatás, és van is folytatása. Azt mondom egyébként, hogy egy tök okés film, tehát nem mondanám ezt borzalmasan rossznak, viszont a folytatásai az egytől egyig, tehát az összes nagyon rossz. Tehát az egyikben már annyira átmentek ilyen kicsit szuperhősködésbe, hogy borult az egésznek a stílusa, úgyhogy nagyon-nagyon nem jött át egyébként nálam. Szerintem nagyon rosszak voltak. A következő filmben is ilyen nagyon véletlenül akadtam rá, talán még az HBO Maxon néztem meg. John Boyega, Attack Block, idegen arcok, és valami földön kívüli invázióról van szó. Indítsuk el. Hangulatában egyébként nem is volt rossz. Mondjuk én John Boyegát nem nagyon kedvelem, mint színész. Szerintem csapnivaló színész. De még itt még viszonylag elviselhető egyébként. Nem volt ez se egy rossz film amúgy. Nem mondanám borzalmasnak, de nem tudom azt sem mondaná, hogy nem tetszett, úgyhogy ez is bekerült a simán okés kategóriába. Következő film a Battle Los Angeles, ugye csata Los Angeles felett, vagy Los Angelesben. Ugye Aaron Eckhart, mint a Nolan-féle Batman trilógiából ugye a két arc, ő a főszereplője. Itt már ugye inkább a harcokra, az akcióra összpontosul a sztori, akár csak a Skyline-ba is egyébként ott sokkal több a harc, mint az előtte lévő inváziós filmekben. Egyébként nem volt rossz, szerintem egész kreatív volt maga a lényeknek a dizájnja is, meg az, hogy miért megy ez az egész megszállás, ugye ott a vizet akarják ugye megszerezni, és ennek a vége is úgy van vége, hogy nyitva hagyja a dolgokat. Azóta sem olyan jött folytatás, pedig rebeskedtek olyan pletykákat, ugye más városokban lesz majd
majd a többi csatát, ezért is az a cím, hogy Csata Los Angeles, arra számítottam, hogy lesz Csata New York, vagy mit tudom én, tehát hogy folytatni fogják a sztorit, igazából nem folytatták, de egyébként szerintem egy nagyon jó kis akciómozi, inváziós, katonás, szerintem jó. Úgyhogy mehet bele az ajánlott kategóriába. Következő ez a Darkest Hour, én először azt hittem, hogy ez valami orosz film, úgyhogy ezt sokáig nem is nagyon akartam megnézni, és egyszer páram indította el, hogy na, hát nézzünk már meg valamit. Jó. Megnéztük, és nyilvánvalóan nem egy orosz film, csak Moszkvában játszódik, és itt is nekem azt tetszett ebbe a filmbe, hogy elég kreatívan mutatták be úgymond az idegeneket, meg az, hogy itt nem is humanoid testük volt, hanem inkább ilyen fények, vagy nem is tudom mik voltak ők, ilyen elektromos bizbaszok, és hogy akarnak ellenük harcolni, szerintem az tök kreatív volt. Látványban is egész jó volt, de nyilván nem egy mozifilm, tehát inkább ezt egy ilyen streamingre szánt filmnek tudnám mondani, viszont így a hangulatát, meg így azt a kivitelezést, hogy csinálták meg, szerintem amúgy jó volt, úgyhogy ezt jobban tudom ajánlani. Na, az ajánlat kategóriában már egész sok film összegyűlt, és most már kerültek bele újabb filmek is. Következő film szintén a Függetlenség napjához hasonlóan nekem egyik nagy kedvencem. Szintén úgy gondolom, hogy ez egy alulértékelt film. Szerintem nagyon látványosan van megcsinálva benne, a humort is nagyon jól tálalják benne, és úgy látszik Taylor Kitschnek ez az átka, hogy olyan filmekben szerepel, ami nagyon alul van értékelve, ugye a John Carterben is ő a főszereplő, meg itt is. Alexander Skarsgård játszik még mellette valamennyire. Ezt a filmet tényleg én is bármikor, egyébként jó, nyilván nem bármikor, de azért úgy szívesen újra nézem, hogyha ilyen hasonló típusú filmeket akarok megnézni, úgyhogy szintén megy be az ajánlott kategóriába. A következő film, amennyire óckodtam ettől a filmtől is, mert Kertvárosi Kommandó, egyébként ugye az a magyar címe. Sokszor így kerülgetem, láttam, hogy van ez a film, de Ben Stiller, meg Vince Vaughn, meg ugye Jonah Hill szerepel benne, hát mondom, engem ez a film nem érdekel, de egyszer rászántam magam, és akkor na, kapjon egy esélyt, aztán majd kiderül, hogy mi lesz. Úgyhogy, de jó. Egyébként ezt a filmet már többször is megnéztem, szerintem a humor meg a dumák egyébként nagyon jól működnek benne. Látványban egész kellemes csalódás egyébként, mert sokkal rosszabbra számítottam. Szerintem egyben van a film is, mivel többször is láttam már egyébként, ezt tudom ajánlani. Ez is ugye egy inváziós film, mert itt is vannak idegen lények. Ezt mindig keverem, Holnap határa, ugye Tom Cruise-os film. Első alkalommal, amikor megnéztem, én nem tudtam hova tenni ezt a filmet, hogy most ez tetszette vagy nem tetszette, mert amúgy egész kreatív. Ugye itt dióhéjban annyira van szó, hogy ő folyamatosan újra és újra él egy napot, viszont ugye közben van egy idegen invázió, egyébként a lényeket ott nagyon jól megcsinálták, és ugye a film végére egyébként kiderül, hogy ő egyébként miért éli újra ezeket a napokat, és hogy a földön kívüliek miért tudják leigázni az egész emberiséget, játszik könnyedsége, úgyhogy szerintem ez is egész kreatív volt, úgyhogy ez is szimplán megy be az ajánlat kategóriába. Az 5. hullám, hát nem tudom, Chloe Grace Moretz, nem tudok, a haver óta én nem tudok olyan filmet mondani, mire azt tudom mondani, hogy tetszett volna az a film, amiben ő szerepel, úgyhogy ez a film se tetszett egyébként nálam. Nem is nagyon emlékszem annyira a sztorira, nem ragadt meg bennem, úgyhogy ez ment simán a nem tetszett kategóriába. Quiet Place, vagyis a hang nélkül, mikor szó volt arról, hogy lesz ez a film, nekem felkeltette a kíváncsiságomat, a lényeket szerintem baromi jól megcsinálták, kicsit ilyen temus demogorgonok, de maga a koncepció szerintem nagyon jól működött, viszont annyi bődületes fasság van benne, hogy az valami hihetetlen. Tehát ugye itt röviden többen ugye vannak ilyen megszálló szörnyek, akik olyan érzékeny hallással rendelkeznek, hogy kilométerekről kiszúrják azt, hogyha valaki csak elpukizza magát, és ahogy a végén valamilyen szinten kiderül az, hogy ezeket a lényeket hogy lehet elintézni, olyankor mindig felvetődik bennem a kérdés, hogy jó, de a katonasság mit csinált eddig? Malmozott? Tehát annyira egyszerűen van a megoldás, hogy lehet őket legyőzni, hogy nem tudom, nagyon sok ezek miatt, a sok hülyeség miatt, hogy a csaj is ugye lebabázik közben, nyilván ilyen klisésen az lesz a feszültségforrás, hogy neki csendbe kell megszülni, meg közben ott ólálkodnak körülötte ezek a szörnyek, nem tudom, egyébként vannak részei, ami egyébként szerintem nagyon jól működtek, de sok része viszont nagyon nem tudom, ezt is az oké kategóriába tudom inkább besorolni. Ajánlanám végül is részben igen, részben nem, mert amúgy meg kicsit vontatott a film, és megy is mellé egyébként a második része is, mert hasonló véleménnyel vagyok róla. A legújabb a Day One, ugye, hát ez nekem szimplán nem tetszett. Én egyszer láttam, annyira nem is ragadt meg bennem, úgyhogy nem tetszett. A világ peremén, azt hiszem ez a magyar cím, ez ugye a Netflixen van fenn. Ezt a filmet még nem láttam, de már beraktam a magam kis könyvtárába, hogy én ezt a
jövőben meg akarom nézni, úgyhogy valamikor biztos, hogy rá fogok próbálni. A következő holnap háborúja Chris Pratt-tel, ez is ugye Amazon Prime-on láttam, elindítottam, hogy menjen valami, meg úgy érdekesnek tűnt a sztori, röviden dióhéjban az, hogy ugye 20 évvel később a világot ugye megszállják szintén ilyen szörnyek, hasonlóan, mint a Hag nélkülbe, csak sokkal keményebbek, majdnem, hogy a fél emberiséget, sőt, több mint az emberiségnek a 90%-a az ki van írtva, és időt utaznak az ottani emberek, hogy a múltból keresnek úgymond segítséget, utánpótlást, és van egy kis csavar a sztoriban, ezt nem árulom el. Viszont az, hogy hogyan építik fel ezt az egészet, miért? Mert ugye a filmben is felteszik azt a nagy kérdést, hogyha időt tudnak utazni, akkor miért nem gátolják meg ezt az egész inváziót? Hát elmondják, hogy mert onnan tudják, hogy honnan indult ez az egész, nyilván kiderül. Mondjuk az, hogy kiderült, az annyira nem tetszett benne, viszont tényleg, hogy felépítették ezt az egészet, viszont teljesen jó. Úgyhogy ha van Amazon Prime-os előfizetésed, akkor szerintem egy próbát megél, úgyhogy én ezt tudom ajánlani egyébként ezt a filmet, mert pörgős egyébként, látványos, és egyébként még szerintem a sztorival minden okés van. Következő filmet azt én egyébként még a Disney Plus-on láttam, senki sem mente meg. Ez is kb. Úgy lett elindítva, hogy most menjen valami, azt majd elalszok rajta, de egyébként olyan szinten lekötött, hogy az valami bődület. Amiért nekem tetszett egyébként ez a film, az, hogy ebben a filmben nincsen párbeszéd. Nulla. Semmilyen beszéd nincsen benne, bár egy-két jelenetnél mondtam azt magamba, így vagy meg páramnak is, hogy hát nem igaz, hogy a szereplő nem mond legalább annyit, hogy rohadjál meg, vagy valami. Ugye itt is egy ilyen kis földön kívüli elrablása, nem is kimondottan invázióról van szó, ugye inkább a gesztikuláció, itt is a hangulat az, ami nagyon feldobja szerintem a filmet, meg nyilván szerintem a lényeket, ahogy megcsináltak, szerintem amúgy teljesen jól meg van csinálva, ahhoz képest, hogy ugye streamingre szállt filmről beszélünk, úgyhogy én ezt a filmet, hogyha tényleg van Disney-s előfizetésed, akkor bátran tudom egyébként ajánlani, mert egyébként meg a kategóriájába tekintve egyébként nem egy rossz film, és ahogy a hozzászólásokat is olvastam róla, hogy mindenkinek ezt tetszett, hogy nem beszél benne a csaj, és hogy tényleg nagyon jól átadja még így is az egésznek a hangulatát. Na hát ennyi lett volna az első videó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és kommentbe pedig írjátok meg, hogy melyik volt esetleg az a film, amit kihagytam, vagy melyik volt az a film, ami rátok a legnagyobb hatást gyakorolta, és az első tier-listes videómat pedig itt meg is tudjátok nézni, hamarosan pedig jelentkezek a következő videóval. Sziasztok!